Próbáld ki. A kis hobbik és jó szokások ilyenkor tartó oszlopok. Amikor egyszerre a feje tetejére állt az életemben minden, konkrétan minden. Szakítással, új városba való költözéssel, teljesen új munkával köröltve. Az apró, pici kikapcsolódások szabályos erődként funkcionáltak akkor számomra. A videójátékozás, sport, sorozatnézés, olvasás, naplóírás nyújtottak számomra főleg menetékérzést az ilyen bizonytalan időszakokban. Nem, mint hogyha most nem. De akkor különösen. És ott helyben ezekből egy nagyobb mennyiségre volt szükségem. Addig, ameddig nem stabilizálódtak körülöttem a dolgok. Ezzel azonos időben bevezettem a pozitív belső beszédet is. Ilyen változó időszakban mégsem mondhattam azt magamnak minden nap a tükörbe, hogy te szánalmas szerencsétlen. Sokkal könnyebb volt azt mondani, hogy szeretlek, és bízom benned. Akkor kezdtem el ráérezni, hogy én is egy társaság vagyok saját magam számára. Szóval nem ártana egyel kedvesebbnek lennem magamhoz.